Jó estét kívánok, köszöntöm kedves nézőinket! Önök a 2015-ös év utolsó magazin műsorát látják. Adásunk elején, mint ahogy megszoktuk, jöjjön rövid képes ajánlónk. A svábok bejövetele. Magyarul is megjelent a németség Magyarországra érkezéséről szóló történelmi regény. Az élet lehetőség. Éjféli misét tartottak Szenteste a fogadalmi templomban. Zenés utazás térben és időben. Igazi közönség sikernek bizonyult Kéméndi Tamás és barátai harmonika estje. Tovább jutottak a mohácsiak. Járási gyermek sportnap helyszíne volt az ifjúsági centrum. Az év utolsó napjaiban újabb teltházas rendezvénynek adott otthont a Mohácsi Német Nemzetiség háza. A svábok bejövetele címmel megjelent a németség 18. századi Magyarországra érkezését történelmi regény formájában taglaló könyv magyar fordítását a kiadó képviselője mutatta be az érdeklődőknek. Bár egy évszázaddal ezelőtt született, csak most fordították magyarra a Svábok bejövetele című történelmi regényt, melynek elbeszélt eseményei között mohácsi vonatkozások is felbukkannak. Bizonyára ez is hozzájárult ahhoz, hogy nehéz lett volna szabad széket találni a Német Nemzetiségi Házban, ahol a könyvről Lóci István tartott előadást. A kiadó képviselőjét a Városi Televízió először arra kérte, mondjon néhány szót a szerzőről. A szerző Adam Müller Gutenbrunn magyarországi német szerzőnek tekinthető a 1900-as években tulajdonképpen Temes megyében, a Bánságban, illetőleg Bécsben élt. Hát a tevékenységét főleg Bécsben fejtette ki, de magyarországi német gyökerekkel rendelkezik, ezeket ápolta, óriási kutatásokat végzett ebben az ügyben, tehát mindenképpen érvényes, amit ő erről a témáról leír. A könyv műfaja hova sorolható? Ez egy történelmi regény a 18. századi nagy német betelepedési hullámról, és itt is érvényes az a felkészültség, amit az előbb említettem, tehát nagyon nagy néprajzi, történeti kutatások vannak a háttérben. A könyv ebből a szempontból precíz, szinte forrásértékű okleveleket idéz a szerző, azonban ezt nem egy ilyen tudományos apparátussal, jegyzetekkel és mondjuk tanulmányok idézésével oldja meg, hanem ezek a díszletek a háttérben, tehát zajlik egy történet, és a háttérben minden borzasztó pontos, a hajótípusoktól kezdve a házak felépítéséig. Anélkül, hogy elárulnánk a csattanót, vagy éppen a benne lévő fordulatot, a történetben lévő csavart, amennyiben van benne ilyen. Mit lehet mondani, mégis egy családot mutat-e be ez a regény, vagy esetleg egy kolóniát, hogy kell elképzelni? Ez több családnak a történetét meséli el, és ezek között nem is mindenki telepes, tehát több nézőpontból ismerhetjük meg ezeket az eseményeket, egy udvari tanácsosnak a bécsi működésével kapcsolatban, aztán Florimund Merci grófnak, a temesvári kormányzónak a ügyes-bajos gondjaival ismerkedünk meg, ahogyan megpróbált hát új világot teremteni, és ehhez a szükséges anyagiakat, egyáltalán az embereket mozgósítani hozzá. Tehát van egy ilyen szintje. Még Savoyai Jenő herceg is megjelenik a Belvedere kastély szökőkútjaival a háttérben, de alapjában a történet lényegét mégiscsak azok a német családok jelentik, akik elindulnak Ulmból, Regensburgból kihonnét, és hajókon, meg szekereken a bánságba, illetőleg egész konkrétan a Tolna megyei Schwab-Törökországnak nevezett régióba vonulnak le, és van egy család, amely kifejezetten Mohács környékén telepedik le. Ezek egymással párhuzamosan zajlanak, ezek az események néha összekapcsolódnak, néha nem, de egy rendkívül színes, nagyon sok személyiséget felsorakoztató történetről van szó. Tehát valós történelmi háttér, valós történelmi személyekkel, akik valóban akkor éltek, a figurák viszont kitaláltak, akik igazikak is lehettek volna akár. Igen, ezek tipikus körülmények között élő emberek, gyakorlatilag az indítékaik, amiért fölkerekedtek, az nyilvánvalóan az átlagosnak tekinthető, tehát valóban ezért kerekedtek fel a német telepesek. A történetben, ahogyan lejutnak egyáltalán a Dunán, tehát minden igazán nagyon jellegzetes.
Hát ugye egy történelmi regényben azt soha nem lehet pontosan megmondani, hogy hol végződik ez a hiteles szint. Tehát mondjuk a Merci grófnak hányadik tanácsadója az, aki már a képzelet szüleménye, de nem okoz semmiféle, hogy mondjam, problémát a regény olvasásakor ez a... Tehát nagyon hitelesnek tűnik minden. Tehát, hogyha valaki mondjuk itt Mohácson és a környékén, ahol azért elég jelentős a németség aránya a mai napig, és ápolják a hagyományokat, ápolják a kultúrájukat, hogyha valaki ezt elolvassa, akkor mintha a saját valódi ide, annak idején ide települt őseinek a történetét olvasná el. Így van, én azt gondolom, hogy a könyv megszületésének ez az egyik, tehát a megírásának az egyik motivációja lehetett az a fajta büszkeség, amit a szerző is érzett a német őseivel kapcsolatban, hiszen azért, ha belegondolunk, ez a betelepedés, a teljesen elpusztított ország újra civilizálása, ez egy óriási teljesítmény volt. Maga ez a hajóút, vagy a szekereken történő utazás veszélyekkel teli, ott visszafelé nem nagyon lehetett fordulni, tehát ez egy életre szóló döntéseket hoztak itt a német telepesek, és hát a történelem ugye azt bizonyította, hogy megállták a helyüket, tehát ebből ország lett a végén. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ilyen szempontból mindenképpen hát a magyarországi német kultúra szempontjában ez egy fontos könyv. Így van, hiánypótló mű, én is úgy érzem, hiszen az akkori németségnek, az ide települt németségnek a történetét feldolgozták több szempontból már, de főként mondjuk úgy, hogy dokumentatív jelleggel és nagy hangsúllyal, nem is annyira talán az ide érkezésüket, de mondjuk a 20. század derekán és a második felében őket ért meghurcolásokat. Erről azért már többet lehet hallani nagyon helyesen, de ilyen regényes formában a betelepülést és ilyen hiteles formában azt hiszem, hogy nem sokan dolgozták még fel. Hát én nem vagyok ugye irodalomtörténész, de amikor a kiadáson tűnődtünk, akkor megnéztük azért ezt az anyagot, nyilván megkérdeztünk irodalomtörténészeket, és úgy láttuk, hogy erről valóban viszonylag kevés könyv született, és ez viszont annyira a témában egy fontos könyv, hogy tulajdonképpen német kiadása után a magyar kiadás teljesen természetesnek tűnt. Egyébként itt nem csak német nemzetiségi olvasókra gondolunk azért, hanem azokra a magyar nyelven olvasó, akár magyarokra is, akiknek szintén ez az ország történetének is egy fontos szelete ez a, vagy fejezete ez a 18. századi új honfoglalás szinte, és magát a címet is azért fordítottuk így, svábok bejövetelének, utalva a magyarok bejövetelével kapcsolatban, ugye ez a fogalom már ismert, tehát egy újabb honfoglalásra. Tehát ez a magyar történelmek, vagy magyar ország történetének is egy fontos része, úgyhogy tulajdonképpen itt nemzetiségi kötődés hiányában is nyugodtan ez elég sok mindent elmond ez a könyv. Nem tudom, mennyire volt lehetősége konzultálni a fordítóval ilyen témában, de, és akkor most lehet, hogy nehezet is kérdezek, vagy megválaszolhatatlant kérdezek, de ugye az akkori ide érkező svábok, a betelepülő sváboknak volt egy nagyon sajátságos nyelvezete, amit itt még a környéken is, akár Mohácson vagy a falvakban őriznek, hallhatóak ezek a tipikus dialektusok. Ezt a könyv originálban mennyire tartotta meg, és mennyire volt nehéz dolga a fordítónak ezekkel? Igen, ez az egyik legnehezebb probléma volt a könyvnél. Az eredeti könyvről, az eredeti könyvben nagyon sok tájszólást lehet találni, tájszólásban megszólaló emberek szerepelnek. Különböző tájszólásokban a könyvben ezt el is mondják, hogy Temes megye micsoda gazdag tárháza a német nyelvjárásoknak, az egész birodalomban nincs ennyi, mint ott. Ugyanakkor a fordítás szempontjából ez egy lehetetlen vállalkozás lett volna. Eleve ugye a német nyelvjárást nem lehet magyar nyelvjárással lefordítani, mert abszurd, tulajdonképpen nevetséges eredményeket kapunk, és emiatt ezt a könyv nem tudta visszaadni. Ez a fordításból eredő, hát ugye ez közhely, hogy minden mű az eredeti nyelvén érvényesül a legjobban. Itt is így van, tehát a tájszólásokat nem tudtuk visszaadni.
Azzal se kísérleteztünk, mert nem igazán tetszett az eredmény, hogy egyáltalán népies vagy régies kifejezéseket adjunk a szereplőknek a szájában, mert valahogy nem tűntek valóságosnak. Tehát ezt sajnos a magyar fordítás, hát ha kategórikusan akarok fogalmazni, akkor nem tudta visszaadni. Viszont azt elmondhatjuk akkor így összegzésként, hogy mindenképpen nem csak a Magyarországon élő németség számára, hanem a többségi társadalomnak is nyugodtan ajánlható ez a történelmi regény. Én azt gondolom, hogy a többségi társadalom is, hát egyrészt érzékeny kéne, hogy legyen a mondjuk akkor, ha a többséggel szemben a kisebbségek sorsa története iránt, főleg akkor, amikor mondjuk ennyire lényeges dolgokról van szó. Azt azért látni kell, ugye, hogy a 18. századi Magyarországnak az újjászületése, ez nagyon nagy rész nemzetiségi lakosságnak volt köszönhető, tehát ez anélkül, hogy belemennénk az ezzel kapcsolatos rengeteg közhely van, meg mindenféle ítélet ezzel kapcsolatban, ez nem ízlés kérdése, hogy nekem ez tetszik vagy nem tetszik, ezt egyszerűen meg kell állapítani tényként, és onnantól azt gondolom, hogy ezt egyszerűen meg kell ismerni, ezt a korszakot, mert a közvetlen jelenünk van összefüggésben ezzel, tehát azért ez nem az őskor. Mohácsi Szál is felvillan a Svábok bejövetele című történelmi regényben, melyet a napokban mutatott be a közönségnek a magyar fordítás megjelenését gondozó Lúci István a Mohácsi Német Nemzetiségi Házban. A kiadó képviselője emlékeztetett. A könyvben az olvasó elé tárt 18. századi időszakot ilyen irodalmi megközelítésben csak viszonylag kevesen dolgozták fel. Amint mondta, a mű nem csupán a magyarországi németség számára lehet érdekes és hasznos olvasmány. A városunkban kialakult hagyományoknak megfelelően idén is a fogadalmi templomban tartották szenteste az éjféli misét. A Városi Televízió által élőben közvetített szertartásból, melyet Bognár Attila plébános mutatott be, nézőink most a szentbeszédet láthatják és hallhatják. Karácsony éjszakáján elmondott szentbeszédében Bognár Attila 5 olyan szempontot említett, mely segít az ünnepre hangolódni, az ünnep lényegét megérteni. Hangsúlyozta, a láthatatlan világ legalább annyira valóságos, mint a látható. A plébános hozzátette, Isten az életet lehetőségként adja nekünk, de hogy mivel töltjük ki, az már a mi felelősségünk. Főtisztelendő káplán úr, kedves munkatársaim, kedves minisztránsok, és kedves testvéreim az Úr Krisztusban, akik eljöttetek, nem kis áldozatot vállalva, hogy megünnepeljük közösen üdvözítőnk születésének nagy örömét. Nem csak szokásból tesszük ezt, ez is benne van, de nem a szokás dominál, hanem sokkalta inkább az, ami lázba hozta a pásztorokat, és lázba hozza azóta is, 2000 év óta az embert, amikor életének lényeges dolgai után keresgél, és megnyugtató válaszok után kutat, szerte a világon, önmagában, embertársaitól kérdezgetve. 5 szempontot szeretnék nagyon röviden, hogyha nem bírjátok szusszal, akkor a negyediknél abba hagyom, amikor látom, hogy mindenki alszik már. 5 szempontot, ami rövid, és igazából az ünnepre próbál egy kicsit minket ráhangolni. De nem mulasztom el, hogy köszöntsem azokat a testvéreket, akik kicsit kényelmesebb megoldást választottak. Otthon nézik az élő közvetítést. Hogyha kint -20 lenne, azt mondanánk, hogy irigyeljük őket, de most ők irigyeljenek bennünket, mert nekünk itt sokkal jobb, mint otthon. Kedves testvérek, ez az 5 szempont közül az első mindjárt. A látható és a láthatatlan világ találkozik az éjszaka csendjében. Valóságosan megjelent közöttünk a láthatatlan Isten, Isten képmása Jézus Krisztus személyében, és azt hiszem, hogy ez az első olyan megállapítás, amely
visszhangzik ebben az éjszakában. Nincs többé hivatkozási alap, hogy ez az Isten világa, és ez az embernek a világa, hanem ez a kettő találkozik. Jézus Krisztus személyén keresztül, aki mindenben hasonlóvá lett hozzánk, a bűnt kivéve. Amikor abban a világban, amelyben élünk, a mértékegységek, a számbeliség, a különféle lemérhető, kiszámítható dolgok világa vesz körül bennünket, azt hiszem, amit látok, azt érzem magaménak, amit megszereztem, amiért fáradoztam. Ehhez képest azt kell, hogy mondjuk, hogy a láthatatlan világ is legalább olyan valóságos, mint a látható. Az Istennek a világa beletestesül ebbe a mi életünkbe, és így ez a kettő világ egyesül. És már is a második pontnál vagyunk. Isten bátran kilép az ő világából. A kiszámíthatóság és tervezhetőség szűkös kereteiből az Isten veszi a fáradtságot, veszi a bátorságot, nem mérlegel, nem latolgat, de nem is vakmerő és nem is hazárdírozó. Isten bátorsága maga az élet. Az az élet, amely teljességében ragyog az ember számára, ami nem csak lélek, nem csak test, nem csak szellem, hanem mindhárom együtt. Ezt az életet formálja Jézus Krisztus saját személyén keresztül, tanítása által, saját élete által, hogy mi magunk is bátrak legyünk az életre igent mondani. Hát amikor egy szülő, egy édesapa és édesanya mérlegelne, számítgatna, vajon vállalnának egy gyermeket? Amikor egy fiatal pár jövőjét nézi és ezt teszi mérlegre, vajon ez a mérleg milyen számokat mutat? Nem ebben a mértékegységben hiszünk, hanem hisszük azt, hogy a szeretetben a bátorság az kifizetődő vállalkozás. Az Isten élete nem kényszeríti az embert, hanem meghagyja mindig szabadnak. De felkínálja azt az életet Jézus Krisztuson keresztül, amely egy gazdag élet. Az élet teljessége. Krisztus nem vesz el tőlünk semmit. Gazdaggá akar tenni minket, boldoggá akar tenni. Az, hogy mi valahogy másképp gondoljuk, ez nem biztos, hogy az ő hibája. Az ember számára az üdvösség, az örök élet, maga a boldogság, az egy kézzel fogható valóság. Azt élni kell. Annak megtapasztalása egyfajta életérzés, egy életigenlés. Különösen is nekünk magyarok számára ez egy olyan meghódítandó csúcs, amit ki kell tűznünk. Ebben a búskomor Kárpát-medencében azt hiszem, hogy ez az életérzés, ez fölszabadító tud lenni. Az Isten élete bennünk az mindig közösség. Mert a bátrak vállalnak csak közösséget, a másik emberrel, a tőle erősebbel is, és a tőle gyöngébbel is. A negyedik gondolat, Isten lehetőségként adja az életet, nem készen. Lehet, hogy azt mondanánk, jó lenne ezt készen kapni, hogy ne kelljen érte semmit se fáradozni. Tehát a gyermekért mennyit kell fáradozni? Mennyit tesz a gyermekért egy szülő? Mennyi áldozat, mennyi éjszaka, könyvben, virasztásban?
És nincs az a pont, amikor azt mondanám, jó, akkor most már a saját lábára állt, most már nincs felelősségem, nem kell érte izgulnom. Egy apa és egy anya mindvégig felelősségteljesen gondolkodva a gyermekért, noha tudja, hogy az isteni bizalom az mindennél fontosabb, ebben az isteni bizalomban izgul érte. Azért szorít, hogy sikerüljön neki. Az, amit ő elrontott, amit esetleg ő valami módon másképp formált, azt a gyereke az ki tudja ezt a hibát, ezt a csorbát küszöbölni. Az informatika világában azt kell, hogy mondjuk, Isten csak az operációs rendszert adja, de maga a működtetés, amit ahogyan futtatjuk, hogy mire használjuk fel az életet, mivel töltjük meg, vagy mivel töltjük ki, ennek a felelősségét ne toljuk rá. Ez a mi felelősségünk, ez a mi szabadságunk, döntésünk, ez a mi életigenlésünk. Hogy mit engedek be, mit töltök föl, újságból, világból, bármi. Vegyük körül magunkat, kedves testvérek, olyan emberekkel, olyan barátokat szerezünk, akik ezt a pozitív életszemléletet erősítik bennünk. Engedjük, hogy a jó, az örömhír formálja az életünket. Ez nem csak ilyen kenetteljes karácsonyi szólam, amit itt nekem el kell mondani. Előbb-utóbb olyanná válunk, akikkel tartunk. Olyan lesz a gondolkodásunk, akiknek a szövegét először csak meghallgatjuk, utána majd mi is így beszélünk. Az Isten az élet teljességét adja. És ez egy olyan feladat, olyan küldetés, amelyet mindannyian az életállapotunknak megfelelően próbálunk megtenni. És miközben így élünk, azt látjuk, hogy ez a karácsonyi történet, hogyha az ember rendezné meg, akkor egy gicses, idilli világ lenne. De mivel az Isten rendezte meg ezt a karácsonyt, az elsőt is, és az igazi karácsonyt mindig ő rendezi meg, ennek a karácsonynak a kicsengése azért a megváltás. Az, amikor nem csak az idők teljesedtek be, hanem amikor a megváltás titka beteljesedett. Amikor a látható világ mellé oda rendelődik a kegyelmi valóság. Minden kegyelem, minden az Isten ajándéka. Persze, ott vagyok én is, mint munkatárs, mint aki a saját életem legjobb részét adom oda. Isten részéről ez egy teljes ajándékozás. Ahogyan egykor Betlehemben, most az oltáron, a kenyér színe alatt történik ez a csoda. És mi nem azért járulunk az oltárhoz, mert azt gondoljuk, hogy ez egy vallásos, rituális szertartás, hanem ebben a titokban magunkhoz öleljük mindazt az isteni valóságot, amelyet fölkínál számunkra. Ez a csodálatos megtestesülés itt az oltáron valósul meg. Amikor hiszünk az oltár csodájában, itt a templomban, akkor hinnünk kell abban a csodában, ami a változásnak a művészete. Ami sohasem a másikkal kezdődik,
hanem mindig önmagunkkal kezdődik. És egy jóléti társadalom, egy boldog társadalom, egy Krisztus törvényei szerinti életközösség, az nem kezdődhet anélkül, hogy mi ne hozzunk felelősségteljes döntéseket. És tudom, hogy ez kínos. Ezt nem szeretjük hallani. Nem szeretünk feladatokról hallani, meg nem szeretünk nagyon misszióról, mert elég az, amit teszünk. Így is, abban is kifáradunk, és de ezt nem spórolhatjuk meg. Nem spórolhatjuk meg sem Mohácson, sem Magyarországon, sem Európában. Mert hogyha a sajátunkat nem becsüljük, ha a sajátunkért nem küzdünk, ha a sajátunkat nem értékeljük, akkor hogyan tudjuk a másikét értékelni? Hogyan tudjuk abból a pozitív, lelkesítő példát kivenni? Végezetül Simon András egyik versét szeretném megosztani veletek. Csupa E betűből áll, ez ilyen, majdnem ilyen ébresztő jellegű vers. Simon András nagyszerű grafikus, de az ő versét hoztam. Fogadjátok szeretettel, és így ennek a versnek az ihletett soraival vigyétek azt a jó hírt, amelynek ti magatok is elsősorban átélői, befogadói vagytok, nem csak szemlélői. Kedves nekem e csend, perceket pergetve, kegyelmet csepegtet lelkembe. Nem perel, nem leplez le, s nem fenyeget, de fel sem ment. Enged lennem, dermedt testemben lelkesen megelevenednem. E csend szent eledel, mellyel eltelve felzeng bennem szerelmed. Szeretlek, szeretett fejedelme, elnehezedett fejemet engesztelve engedem meleg tenyeredbe. Szent e hely, szeretett kehely, melyben tested, lelked egybekelt, beteljesedett. Boldog karácsonyt mindannyiatoknak! Három alkalommal egy mohácsi vendéglátóhelyen szűkebb hallgatóság előtt csillogtatták meg tudásukat Kéméndi Tamás és barátai. Idén először azonban úgy döntöttek, megpróbálnak megtölteni egy nagyobb teret is, így a negyedik harmonika estet a Dunai Irodaházba szervezték. A lépés indokoltnak bizonyult. Karácsony másnapján ugyanis vastapssal kísért közönség sikertől volt hangos az épület. Következő összeállításunkban felelevenítjük a koncert néhány emlékezetes pillanatát. Thank you.
Járási sportnapot rendeztek Mohácson alsótagozatos iskolások részvételével az ifjúsági centrum tornatermében karácsony előtt. Az eseményre 5 csapat érkezett, melyek közül a legjobbak a megyei fordulóba juthattak. Ottani teljesítményüktől függően pedig később akár az országos döntőben képviselhetik nem csak intézményüket, hanem a mohácsi járást is. Láthatóan nagy örömmel vetették bele magukat a kisiskolások a különböző játékos ügyességi feladatokba a mohácsi járás sportnapján néhány nappal karácsony előtt. A rendezvényen Mohácsról a Széchenyi, a Brodarics, valamint a Katolikus Nevelési Központ tanulói vettek részt, de jöttek gyerekek Himesházáról és Somberekről is. A programot Kéznél Lebő Zsuzsanna, a mohácsi tankerület igazgatója nyitotta meg, aki a helyszínen adott interjút a Városi Televíziónak. A mohácsi járásból vártuk és hívtuk a gyerekeket, illetve az iskolákat egy játékos sportvetélkedőre, úgyhogy Himesháza, Somberek, a katolikus iskola is képviselteti magát, és a mohácsi iskolák is. Hát örülünk neki, minél többen jelentkeznek, mert erre a vetélkedőre, versenyre készülnek a gyerekek, hiszen aki első helyezést ért el, képviseli majd a mohácsi járást a megyében, és a megyéből pedig tovább lehet jutni országos versenyre is, úgyhogy a gyerekek között azért igen nagy készülődés és versengés zajlik ezen a napon. A mohácsi térségben, a mohácsi tankerület iskoláiban nyugodtan kijelenthetjük, hogy egyrészt remek az oktatás, másrészt pedig nagy a hangsúly a testnevelésen, a sporton is. A mindennapos testnevelés először talán kicsit túl nagy falatnak tűnhetett, de látszik-e a gyakorlatban már a hatása is, hogy van értelme neki? Hát a mindennapos testnevelés, azt gondolom, hogy azoknak a gyerekeknek, akik nem falun nőnek fel, hanem lakótelepi környezetben, mindenképpen nagyon fontos a mozgás, mert ugye tudjuk mindannyian szülőként is, hogy a gyerekek hajlamosak arra, hogy a számítógép és a tévé mellett töltsék a szabadidejüket. És én nagyon örülök annak, hogy a városunk mindig is hangsúlyt helyezett arra, hogy sportlétesítményeket fejlessze, és mi is megragadtuk azt a lehetőséget, ami az elmúlt évben kínálkozott. A Dél-Dunántúli Regionális Operatív Program keretében meghirdettek egy pályázatot. Kifejezetten a mindennapos testnevelés létesítményeinek, infrastruktúrájának és az eszközellátottságának a fejlesztésére. Milyenek a visszajelzések? Mennyire szerették már meg a gyerekek ezeket az eszközöket? Hát igazán egy hónappal ezelőtt kerültek az iskolákhoz, és nagyon örültünk annak, hogy a közbeszerzés által megmaradt pénzmaradványt úgymond újra vissza tudtuk forgatni és fel tudtuk használni, és így nem csak a Brodarics iskola, hanem a Széchenyi iskola, az intézmény székhelye is részesült olyan 4,5 millió forint értékben sporteszközökből. Igen, valóban itt a Széchenyiben a közelmúltban többek között pingpong asztalokat is átadtak, tehát jelentős a fejlesztés. Ami pedig a Brodában történt, az azért valóban még mondhatjuk, hogy akár megyei szinten is megállja a helyét és figyelemre méltó. Itt a tornacsarnok fejlesztésre gondolok. Mi minden kapott ott helyet? Hát ugye 324 millió forintot nyertünk ezen a pályázaton, és ebből megépült egy tornacsarnok, egy A-típusú tornacsarnok. Itt a testnevelő kollégák hát szerették volna, ha azért egy kézilábda pálya méretű lett volna ez a tornaterem, erre nem volt lehetőségünk a pályázati kötöttségek miatt, de egy kosárlabda méret azért elfér, és azt gondolom, hogy testnevelés órákat meg nagyon jól lehet itt megtartani. Hát hozzá kapcsolódnak különböző szociális létesítmények, öltözők, vizes blokkok, tanári helyiség, egészségügyi helyiség és egy nagyon nagy szertár, amit fel tudtunk tölteni eszközökkel, körülbelül a 16 millió forint értékben sporteszközöket is vásároltunk a projekt keretében. És arra is mód volt, hogy nem csak a benti testnevelés órák lehetőségeit tudtuk fejleszteni, hanem egy sportudvart, ahol kültéri fitnesseszközöket helyeztünk el, sőt lehetőség volt játszóudvari fejlesztésre is, mert azt gondolom, hogy a gyerekeknek az is fontos, hogy tudjanak mozogni, amikor szabadon ráérnek, mondjuk egy napközis délután előtt vagy után, hogy szabadon másszanak, játszanak, hintázzanak, egyáltalán a mozgás örömét kint is élve. És szintén a közbeszerzés eredményeként megmaradt forrásból egy gumiburkolatú pályát is tudtunk fejleszteni, amire már nem is gondoltunk a kezdetekkor, de nagyon-nagyon örülünk neki, mert egy rossz állapotban lévő aszfaltpályát tudtunk így felújítani. Az imént említettük a mindennapos testnevelést. Ön hogy látja,
segít a helyzeten az is, hogy a gyerekeknek van több mindenből választaniuk, tehát hogy nem csupán mondjuk esetleg a szokásos lépcsőzés vagy az iskola körüli futkorászás marad, hanem tényleg színvonalas minőségi kínálatból tudnak választani? Igen, úgy gondolom, hogy ezáltal egyrészt az eszközök bővülése által sokféle sportot kipróbálhatnak, és a Mohácsi Torna Egylettel is van megállapodásunk, úgyhogy különböző sportokat kipróbálhatnak, támogatjuk azt, hogy edzésekre járjanak, sőt azt is támogatjuk, hogy rendszeresen a testnevelés óra keretében úszás, a Mohácsi úszodában úszásórákra járnak, lovagolni, tehát azt gondolom, hogy sok mindent kipróbálhatnak a gyerekek, és úgy néz ki, hogy a jelenlegi minisztériumi tantervi irányultság abban az irányban fog elmozdulni, hogy a tananyagot csökkenteni fogják. Erre ígéretet kaptunk. Én bízom benne, hogy ez így is lesz, mert a gyerekek jelenleg nagyon túlterheltek, a nevelők is túlterheltek. Bízom benne, hogy egy egészséges egyensúly be fog állni a jövőben. Tankerületvezetőként nyilván találkozik kollégákkal, más tankerületek vezetőivel. Hogy látja, mik a tapasztalatok, illetve az ő tapasztalatai, mik Mohács nincs oka panaszra? Már ami a sportot illeti és a sportbeli ellátottságunkat, a lehetőségekbeli ellátottságunkat. Hát azt gondolom, hogy Mohácsnak nincs oka panaszra. Egy dologban, egy iskolánál van még elmaradásunk, illetve kettőnél, a Kisfaludy Károly gimnázium esetében és az Egymi, a Meixner Ildikó Egymi esetében. Mindkét helyen igazán csak tornaszobáról beszélhetünk. A gimnáziumnak egy kisméretű tornaterme van, de az ma már a mai igényeknek nem megfelelő. A tervek szerint a jövő évben szintén pályázati lehetőségből a gimnáziumnál egy nagyobb méretű tornaterem, tornacsarnok fejlesztésre is majd mód lesz és lehetőség lesz. Nagyon fontos a mindennapi mozgás, különösen azoknak a gyerekeknek, akik lakásban élnek, hangsúlyozta Kiszni Lebő Zsuzsanna a Mohácsi Járási Sportnapon. A Mohácsi Tankerület igazgatója örömét fejezte ki, hogy Mohács mindig fontosnak tartotta a sportlétesítmények fejlesztését, és hozzátette. A város változatos sportolási lehetőségeket kínál az iskolások számára. A rendezvényen Mohácsról a Széchenyi, a Brodarics, valamint a Katolikus Nevelési Központ tanulói vettek részt, de jöttek gyerekek Himesházáról és Somberekről is. A játékos versengés végén kiderült, a megyei fordulóba a Széchenyisek és a Brodások jutottak tovább. Kedves nézőink, az idei év utolsó magazin műsorra ezzel véget ért. Engedjék meg, hogy a kollégáim és a magam nevében nagyon eredményes, legfőképpen egészségben gazdag, boldog új esztendőt kívánjak önöknek. Viszontlátásra 2016-ban is!